Napot kívánok mindenkinek, szervusztok! Gyuró Tamás vagyok, a Diótörő Balettiskola egyik vezetője, a másik vezetője ott van a feleségem, Andrea néni, és nagyon örülünk, hogy ismét itt lehetünk köztetek. Hát a Diótörő Balettiskola itt Szentendrén működik a Dunaparton, a Dunaparti Művelődési Házban. Heti 2 alkalommal folynak a próbák, és már nagyon-nagyon régóta, már több mint 30 éve ott koptatjuk a táncparkettet, a deszkákat, a tükrös teremben, egy csodálatos szép teremben folynak a próbák, úgyhogy örülünk, hogy ismét itt vagyunk, és én megint úgy készültem, ki volt itt esetleg tavaly? Sokan itt voltatok. Jó, hát nem a táncosaimra gondoltam, hanem úgy egyébként. Jó, azért voltak itt, mert tavaly is kitaláltuk azt, hogy egy kicsit ilyen interaktívvá tennénk ezt a kis bemutatónkat, tehát egy kicsit arra ösztönözlek benneteket, hogy majd figyeljetek nagyon, mert kérdéseket fogok föltenni, és aki jól válaszol, az itt a nyakamban látható egy ilyen kis diótörős embléma, azt megkaphatja. Tehát már is jön az első kérdés, nagyon jól figyeljetek. Melyik balett zenéjére táncoltak a haladós lányok? Gyere, te voltál az első. Tudod-e, hogy milyen zenére táncoltak? Ádám? Úgy hívnak? Én Tamás bácsi vagyok. Szia! Szia, szia! De esetleg tudja-e valaki, hogy melyik? Gyere ide, szaladj ide gyorsan! Nem a diótörő, ez egy kicsit becsapós, mert diótörő balettiskola vagyunk, de nem a diótörőre. Hattyúk tavár. A hattyúk tavára, egy nagy tapsot az ifjú hölgynek, ne menj el. Ez a hattyúk tava egyik csodálatosan szép melódiájára. A következő táncot a Diótörő Balettiskola legkisebb csoportja, az óvodások fogják előadni, és hát nekik azért különösen komoly ez a feladat, a nagyoknak is, mert egy picit koszos a színpad, és nagyon csúsztak, meg egy picit kisebb, mint a terem, de szerintem azért nagyon szépen táncoltak, remélem tetszettek a lányok tánca. És akkor kicsik jönnek, az óvodások, akik most az első évüket töltötték nálunk, és most először táncolják el a kis koreográfiát, ami az Aranyhaj rajzfilmnek a zenéjére fognak táncolni. Ismeritek? Valaki ismeri az Aranyhaj? Szerintem egy nagyon kedvenc mese, és majd ebből fogok föltenni egy kérdést a tánc után. Gyertek föl, legyetek szívesek és álljatok be. Itt az első sor, ide, szélére, második sor ide. Menjetek oda ki Lili Sárikám. Jó? Na, szépen oldalra tesszük a kezünket. Ugye nagyon fontos a balettben a szép tartás. Behúzzuk a pocakokat, ami nincsen. Nekik még nincsen pocakjuk, de azt is behúzzuk, ami nincs. Leengedem a vállamat, hosszú nyakam van, és akkor kérjük szépen a zenét, és ahogy megszólal a zene, akkor sétálok csak a helyemre. Lábújhegyre emelkedünk. Mehet közben nyugodtan, csak Tamás bácsi mondja. És hallod, már szól a zene. Megállok. És... Nap mint nap ültem a sötétben, szorongtam, féltem egyedül. Mi az? Nap mint nap, akárhová néztem, körbevett egy űr. Megjöttem, minden olyan szép itt. Remélem, utam véget ért. Itt állok, egy jelt várok, hogy szívem célba ért. Végre látom már a fényt, és az árnyak messze járnak. Végre látom
úgy hull köré. Ez a perc a boldogság, színes álomképek várnak. Minden szép, minden olyan más lett, most, hogy látlak én. Hajnali híd vár rám a gyötrelmes munka, sepregetek a bor a szemembe száll. Mosok és feltörlök, és fél óra múlva újra kezdem, mert minden még egy helyben áll. Pár régi könyvecskét unottan átnézek, és aztán festek még egy újabb tájképet. Gitárom szépen szól, de nincs kit megkérje, mikor is kezdhetnék élni már. Ebéd után pár percet játékkal töltök, jöhet egy kis balett, na most csak játsz már. Agyakot gyúrok, színes gyertyákat öntök, így megy ez naponta, s mind rajtam rohanás. A régi könyvektár még egyszer átnézem, és újra átfestem a régi tájképem. A hajam fésülve századszor megkérdem, mikor lesz mind ennek vége már. Meddig kell várjak, és várjak, és várjak, hogy végre elkezdjek élni már. Meghajlás, fölállok, és kilép, mögé, vissza, zár, kilép, mögé, vissza, zár, gyorsan egy sorba besétál. Hát még ezt is gyakorolni kell, bizony, nem könnyű, és kilép, mögé, vissza, zár, és kilép, mögé, vissza, és gyere zsejkkel, gyertek, gyere Lénácska. Bizony, bizony, nem kis feladat